Szóval... üdvözlök újra mindenkit. Igen, van olyan, hogy a stream azt mondja, hogy hello. Nekem most ezt mondta. Remélem mindenki itt van. Remélem mindenki lát, hall. Hál' Istennek tovább ugrott. Tehát az volt a lényeg, hogy megállt a kép, megállt a facecam, elsötétedett minden. Aztán küldtem a hiba üzenetet, aztán úgy rögtem. Hiba üzenet, videóklip csatolásával az amúgy kurva jó. És kiírta, hogy a hiba üzenetet elküldtük, köszönjük az együttműködést, passz meg, de ezt a Sony-nak a rendszere írta ki, nem a game-nek valami akármilyen. Hú, baszki. Ez ki amúgy? Én Scottal akarok beszélni. Basz meg, micsoda régi autók vannak. Hopp. Na jó, srácok, mielőtt tovább megyünk, ezt... Erre kíváncsi vagyok. Mi? Én erre kíváncsi vagyok. Szép estét, LP Mike, mi a helyzet? Itt mi van? Ez crime evidence, bazd meg. They fix everything. Gondolom innen majd meg lehet figyelni a dolgokat. Hát, bocsánat ezzel a technikai kis malőrért. Én egyáltalán nem voltam erre felkészülve. De... Megyünk a főküldetésre. Amúgy üdvözlök mindenkit a streamben. Elkezdődött a második rész. Volt egy kis szünet. Amúgy LP már köszönöm, hogy te is visszajeleztél. Láttam ám a neveket, hogy kik jönnek 25-én. Jól van. Jól van. Érzem, hogy ti is átálltatok teljesen a pixel harcosok oldalára. Mire mentem rá? Rámentem egy kupac szemétre. Hallok valami cicát. Egy ellopott pénztárca. Nem tudom, hogy mennyire fogja szétszedni a Twitch. Lehet, hogy 2 részletben lesz feltöltve. Sújts le rád, és hatalmam nagyobb lesz, mint felett. It's a ghost house. Remélem több ilyen nem lesz. Milyen kis kellemes helynek tűnik. Bazeg, de ennek háznak... Vagy ez udvar? Ennek teteje sincs. Mit képzelsz magadról? Hol sérültünk meg ennyire a játékterembe? Hoppá! A gránátok. Azért 69-re lesérítenek a gránátok, ezt nem lenne szabad hagyni szerintem. Melyik dobál? Ó, rossz gombot nyomtam, de mindegy. Kurva. Nem jó. Nagyon nem jó. Azt a tévét oda kellett volna dobni. Hát... Nem tudok oda dobni valamit? Valamennyire sebződik, bazd meg, de mi a fasz? Ráadásul már nincs izém.
Oké. Sötétet kéne csinálni. Na végre, bazd meg! A faszom ki van, mi volt ez? Hát nem olyan jó ez a hely. Nem tudom mivel gyógyítani magam. Kezeskedem érted. Kéne. Ez jó lesz. De nem ezt akartam. Hanem... Mikro SMG? Hát az annyira nem jó. Szóval kéne ilyen javító cucc. Ez nem olyan hely. Kapod. Ez ilyen helyeken szokott lenni. Hát... Nem jó. Másikkal nagyobbat lehet ütni. Nem dobálunk gránátokat. Ott volt egy laza izé. Na jó, engem ez érdekel. Jöjjön valaki, csak jöjjön valaki. Én fejbe akarom valakit én fejbe akarok baszni székkel. Nem lehet. Van egy olyan érzésem, hogy az állványon föl kéne menni. Ja nem. Itt. Hát ezt láttalak. Senkinél nincs semmi? 43%-on állok. Egy válfa, azzal fog. Nuk. Nuk, az kell. Az hasznos. Szék van nálam, nem félek. Pontosan nem félek használni. Ugye betörjük a falat és úgy megyünk hentelni. Hát ez mondjuk ez a 43 lőszer az... Bazd meg, az az informant. Lehet nem kéne kinyírni. Az mondjuk... Hogy mondjam? Ja, arra nem tudok menni. Az mondjuk elég izé volt. Paraszt. Nem tudom, ez jó ötlet volt? Ez a 24, ez annyira nem... Legyen itt valami, létszi. Nincs. Aha, erre menekültél. Baszd meg. Ez nekem nagyon nem jó, hogy itt azért.
18. Assza meg! Olyan jó lenne ezt, de nem sikerül. Meg vagyunk? Miről beszéltek? Én nem tudom, miből vannak ezek. Jól látom, ott van két javító. Kapod, megcéloznak és kapod. Nem, az nuke. De nem kell nekem nuke, bazd meg. Ott van, láttam. Zsír. Kell a belassítás. Ez az. Hol tanult meg itt tárgyalni? Pontosan ezt kérdeztem én is. Vajon hol? Hát ez még jó fog jönni. Grab. Ne kérdezz semmit, csak kapjál egy kókuszt. Jó. Mielőtt én bemegyek, azért itt... Tudom, hogy nem erre kell menni. Csak kíváncsi, hogy hol vezet. Ez lesz a majdani kijárat. Kicsit megnyugodtam, hogy 70... Mennyi? 70%-ra följavultunk. Hogy bebasztuk az ajtót? Oh man, all great questions, but could you untie me first? They really outdid themselves with these knots. Talk. Hey, I don't know how you usually operate, but that type of information don't come free. I don't know how to usually operate, but these types of information don't come... Ó, hogy te... meg akarsz... Értem. It's your civic... Hát azzal nem fogunk ráhatni. What is your freedom? Aha, itt a pénz. I do not work for free either. And my service is free. No, of course not. You're right. You did save my skin. Ennyi. So, it seems that the new guy saw the punks attack on the TV station and decided to meet with Soot on their turf. The meeting is supposed to take place tonight during Soot's concert. Concert? I know. I'm not really a fan of his music myself. But that's not what those shows are really about. Szóval elmegyünk egy koncertre. Why don't we get out of valami here? fura zenei koncertre. És ott szétbaszunk mindenkit. Soot is meeting the new guy tonight at the old tudja, hogy nem tudjuk kinyitni, de... Copy that. Pick me up at the station. I'll grab my gear. By the way, I've got something for you, Murphy. Na. They call me Pickles. And you guessed it. There's a funny story. Leszarom, hogy hívnak, bazd meg. One time, I saw Torchhead stealing a delivery truck. I went after them, hoping that a VCR would fall off the back of the truck. Bazd meg, ez jön velünk? It turned out to be groceries, so they left it. I made a pretty penny that day selling pickles. Én úgy érzem, nem fértünk el. Bazd meg, eszkor, de... Hol a faszba vagy? Ja, hogy erre kell menni. Street entrepreneur. Na. You know what they say, the good business is where you find it. Kicsit nagy darabok vagyunk. Fogyni kéne. Azért lépcsőzünk. Piff. Na, most, hogy ilyen szép rendet tettünk. Kibaszottul jól néz ki ez a játék. Ja, ez fönn megy. De azt hittem, hogy izé... Ja, ránk törik az ajtót.
Akkor az nem az informátor volt, akkor ki volt az a... It's nice to be free amit again. más színnel jelölt meg? Thanks, Tin Man. Hey, did Briggs tip you off that I might be here? Officer Briggs? Yeah, he's my police go-to guy. Officer Briggs is missing. Missing? Shit. May our city have mercy on him. Szóval, és itt may our city have mercy on him. How do you Honnan know ismeri? Officer Briggs? We go back a long way. He gave me a helping hand when I hit rock bottom, and I've been in his debt ever since. He even introduced me to his family. Great kid and wife, though his missus don't seem very fond of me. What about joining the force? Vajon Do you bajban think van? Briggs is in trouble? I really don't know. Last time I saw him, he was going to check a case of missing bodies. Sounded like a bogus lead, so I didn't press him. Funny enough. He always tells me to be careful when getting info. But the truth is, I'm not the one running around gangster's paradise dressed in blue. You live in a gangster's paradise. Jó. Need to go. Duty awaits. Duty awaits. About that, I've got a favor to ask. I know that Briggs is Mindjárt mondom. missing, but I've got something that belongs to him. He must have misplaced it the last time he visited my crib, and it's kind of weighing me down. What is it? It's his wristwatch. Now, I feel bad holding on to it. Could you please give it back to his family? This is stolen property, and you expect me to return it? Gee, that sounds bad when you say it like that, but Hát igen, amúgy az. still, you shouldn't let me hold on to expensive things. That's how I ended up in this situation in the first place. I will make sure they receive it from the repentant thief. Oh, boy. You're a tough negotiator. But surely you don't mean now. I gotta chillax after all this. Sure, don't mean now. I gotta chillax after all this. I Let have us more meet urgent later. matters on hand. Meet me later at Briggs' place. Yeah, you gotta save the Ezt tök jó, city. hogy be lehet osztani, hogy akarod a Fine by me. küldetéseket See you elosztani. Ez tetszik. Time to repent. Szóval azt akartam mondani, hogy nagyon szépen köszönöm, hogy olyan sokan itt voltatok tegnap a streamen. A Halloween külön kiadáson, ahol Doom 3-aztunk. Ugye azt mondtam, hogy ma Doom lesz, de ezért írtam az Insta Storyba, hogy hát ez műsorváltozás, mert nem számítottam arra, hogy ma kapok értesítést a Robot Zsaruról. Kellemes értesítés volt, nagyon megörültem neki. Most nézzétek meg amúgy ezt a részt, ez egy ilyen kvázi autótemető. Ez mennyire szimbolikus így Detroitot nézve. De legalább látok felhőkarcolókat is. Szóval... Az az undorító. Stop shaking in your boots. Look, Robocop is here. We're safe. Mi van? Be vagytok szarva? A TJ Laser. Ott a film, ugye, amit a Robot Zsaru fia nézett, hogy ugye azzal, tehát onnan tanulta a mozdulatot. Szerintetek itt le kell nekem vágni? Arra ki tudok menni? Mi ez? Na várjátok, ez 30 méter, ez meg 63 méter. Az a helyzet, tudom, hogy mellékküldetés, de engem érdekel, hogy... Milyen szösz van a izéval? Ezzel a szóttal? Milyen hülye neve van amúgy? Mindjárt oda megyünk a főküldetést, ez csak... Így nem tudom letekkelni. Hopp, itt már volt valami. Baszki. Ez az a benzinkút? Mert ez az autópálya mellett van.
Ahol az egyben lelövik a csávót? Nézzük már meg ezt, már érdekel az autószerelős sztori. Itt a... Vagy mind a kettő egy helyen van. Nem, 7, 6, 5, 4... Mi? 3... Ja, ehhez el kell hagyni a területet, értem, akkor nem. Jó, ez most már így megvan, ez a Terminátorban is így volt, hogy volt olyan küldetés, ami messze volt, akkor ugye issue tickets. Ez a police officer, you can issue tickets. Ne, ki lehet rakni bírságot, bazd meg! Na jó, imádom ezt a játékot. Kész. One parking ticket is all it takes to improve mindfulness. Ennyi. Megbüntettük, bazd meg. Hey, Tin Man, over here. This Ja, is hogy where Briggs lives. ez ennek a Let's get folytatása. this over with. His watch is burning a hole in my pocket. Na nézzük. Húzzunk be. Apartment 21. Kellemes kis Man, my lépcsőház. hands are sweaty. Are Szedd you gyorsabban going a into a lábadat, drug-related bazd withdrawal? meg. Do you require medical assistance? What? No, I'm just nervous. Me and Gail have a complicated relationship. She's good at reading people, Még egy szinte and följebb. I'm the type of person that doesn't like to be read. I know that inevitably I'll do something she doesn't approve of. Gyere már gyorsabban. Like steal a watch? Like steal a watch. Hogy szopatja? Kicsaptuk a bírságot így. Deep breath. Let's do this. You first. Elsötétült a képernyő, egy pillanatra beszartam, de nem történt semmi. Minden rendben. Robocop, Robocop. are you here about Mike? A nevem Murphy. Yes, I am sorry to hear about your husband. Csoda, hogy amúgy a padló elbírja. Oh, no. This junkie is not coming inside. What else are you gonna steal? Funny you should say that. Ez igen. I can't stand him. I'm sure he has something to do with Mike being missing. Are you any closer to finding my husband? We are still looking. Is there anything more that you can tell me about his disappearance? Vára tetszik, hogy ez ilyen nyomozós. I've already reported what I know, but if you have any more questions, shoot. Én a Robocopnak amúgy nem mondanék ilyet, hogy if you have any more questions, shoot. What do you know about his last case? What was his last known location? Is Pickles involved? I heard that he Menjünk was végig. looking into reports of bodies going missing. An old lady approached him at the precinct and told him a sob story about how she couldn't afford to bury her husband. Can you believe that? Anyway, when she finally collected enough money and went back to the morgue, only to find that they had lost her husband's body, Mike went to check it out and never came back. Where was the last location that he was seen? I remember him telling me that he was leaving his jurisdiction, that that's where the leads were taking Elhagyta a him. körzetét. I tried to convince him not to go. It seemed dangerous, but he felt sorry for that old lady. He went against his own rules Annyira and me. megsajnált az idős He hölgyet, left angry because we'd been arguing. Do you remember the exact hogy inkább location? belement egy ügyletbe, ami He messze never told me. a But körzetétől maybe it's in távolabb his van. files. Why do you think that Pickles is involved in your husband's disappearance? My husband's a good man. Sometimes too good for his own sake. He believes in second chances, even if someone doesn't deserve them. Like enjoying Pickles. That unappreciative asshole constantly gets himself into trouble. I mean, who's always there to get him out?
You guessed it. Salt of the earth, Mike. Pickles has a bad influence on my husband. Szia, Zoli! I think I have everything I need for now. Knowing you're on the case makes me a Mindent little less anxious, megkérdeztünk. Robocop. Now I Legalább just need to megnyugtatjuk, break it hogy mi down. dolgozunk az ügyön, és nem valami He ötment. does not know. I didn't know how to tell him. He's a smart kid, and I think he suspects something. Could you maybe tell him to come home? It's getting late, and the streets aren't safe these days. He normally dawdles, but having you tell him should light a fire in his britches. I will make sure that he returns home. Ha ellenkezik, majd a vállunkon hazahozzuk. He's playing on the basketball court nearby with his friends. Minden szuper, Zoli, te hogy vagy? Milyen szép ez a kecó. Azt még én is a ajtót. Jó van. That went pretty much as expected. We are not done. We're not? Nem adtuk vissza You az still órát. have that watch, do you not? There is someone who needs to learn what time it is. Is that a movie quote or something? I'm pretty sure I heard that somewhere. Jaj. Megértem, hogy elmegy a hang. Egy pár lépésre nem volt dübögés. Na, helyes. Detroit City Police. Life is short. Eat a donut. But I do not anything. We No. must get to the basketball court. That's just around the corner. Are we playing? What's that got to do with time? Is it like time to kick Kurva my hangulatos a ass? város. We are going to remind Gail's son that it is past curfew. Daniel. Sure. Csövi. Beszéljél csak. Good evening, citizens. I need... Need what? Some spare parts? Hey, there's a mechanic up the road. De kemény gyerek vagy. I'm an ankle breaker too. Mekkora szöveg. I am more than this metal shell. You conduct an unbecome. Ezt kapjátok ki. You are not the only ankle breaker on this basketball court. That's letting you off easy. I've seen him do way worse for less. Shit, I was just messing with you. What do you need? Nem kéne. We're looking for a kid. His name's Daniel. He was playing here earlier. Why? Is it past his bedtime? It is. Tudja, hogy ők Yeah, I voltak. saw a couple of Valamit kids drawing with csináltak. chalk they found lying around that crime scene over there. Thank you for the information. Congrats, guys. You just became police informants. It has its perks. You'll love it. I see a couple of drawings over there. Hogy elrohant? Amúgy ezt meg akartam nézni. Miért még tovább megyünk? Chalk outline remains of the crime scene. Tök jó. This was drawn not long ago. Ah, there's more over there. Mutasd csak. Extraterrestrial marketing. Another commercial stuff with... Jó, ezt engedjük el. Oh man, are we really jaywalking? That's $100 fine. Huh. I guess we're conducting an investigation. Ez, hogy érti ezt, hogy, tehát, hogy kijárási tilalom van, és akkor mi meg itt mászkálunk? Open the gate. Nem volt töltőképernyő. Daniel! Come on, kid! Where are you? Should be somewhere. Körbe kéne néznünk. Például ezt. Hogy mi történt Shoe print, itt? Size 7. That's gotta be his. Ó. Jó.
Ja, hogyha lenyomva tartom az L2-t, akkor itt folyamatosan What about over there? ilyen izébe No, vagyunk. it is locked. They did not go inside. Kuka. Vajon mit? No clues. Jó, majd oda is elmegyünk, csak egyelőre. Vagy először nézzük meg ezt. Nem tudom. Mindent megnéznék egyszerre. They threw out the chalk here. Must have found something more interesting. Várjál már, miatt oda megyünk, ezt is megnézzük. Ez is zárva lesz? Yes, it allows me to see things that are not there anymore. Oh, so it's kind of like new. Na most erre kíváncsi vagyok, hogy vajon a robotzsarú arrébb bassza. Igen. Arrébb baszta. What the fuck? That was close. We better hurry. Shots fired. Close proximity. Na mi lesz? Do it. Come on. End him. Brat. What are you waiting for? Fuck him up. Micsoda kis thugs. Hey, what the hell's going on Egy over there? 19-11-essel lövöldöznek? Daniel! Oh no. It's the cops. I don't want to go to jail for this shit. Is that a gun? Oh, you're in so much trouble, kid. No, it's not. Whoa! Rálőtt egy rendőrre. What the hell? You're lucky Kevesebbért that is járt tin már man börtön? doesn't have a real heart. He'd have a hole in it right about now. Sorry, sir. You will be once your dad hears about this. My dad's missing, so he can't tell me nothing. My mom said that he's out on an assignment, but I know the truth. He's not coming back. Why'd you say that? He's always been a stickler for following the rules. I guess that's why he's missing. Cops can't shoot without giving a warning, and someone got the drop on him. Úgy látja a kisrác, hogy amúgy But that's az not gonna apja happen azért to me. I'm halott, going to mert do követte a what I szabályokat. first. That's why my friends say, Your friends are knuckleheads. If you listen to them, you're a knucklehead too. Come on. Sit down. We need to talk. Those friends of yours, Odaadja neki az they órát? take the easy way out. You don't want to go down that road. It leads to a dark, lonely place. Do you know why your dad is such a stickler for the rules? 'cause he's a chump. Because it's the right thing to do. It's not always easy. Én to do bénának the right nézik, thing. és gyengének, aki a szabályokat követi. Strength. And you think my dad has that kind of strength? Are you kidding me? Your father has enough strength for the both of us. He even helped an ungrateful addict that he found in one of these buildings that smelled of rotting garbage, half dead and covered in vomit. And instead of writing him off, your father opened his home to him because that's the right thing to do. That's strength. Don't you think there's Önmagáról someone beszél. else who could use that kind of support now? Mom. See, you already know what to do. Őt húzta You ki can a start szarból. by giving her this. She's looking for it. Is he going to arrest me? No, it's your first offense. So he'll let you off with a warning. Right? Right. It's late. Let's get you home. Well, you told my mom about the gun. Hát én azért bezártam volna a She börtönbe. doesn't like me Csak already. mondom. Rálőtt egy rendőrre. Ne, csak Thanks for the help, Tin Man. nem I'll talk to beszélem you later. komolyan ezeket. Ezek ilyen kis viccezések. Csak kíváncsi voltam, hogy miért mutatja a játék külön, Hey, hogy partner. What's the status eltalálta. on the old slaughterhouse?
I had to take care of something. We can go there soon. Sure Oh. thing. Pick me up at the station when you're done. Elakadtunk. Drive to the old slaughterhouse. Ugye a mészárszéket jelenti. Biztatóan hangzik. Tetszik a megközelítése ennek az egésznek, amit úgy gondoltak, hogy akkor legyen egy robotzsaru játék. Tehát amikor akció van, akkor teljesen robotzsaru. Egy az egybe a film. Egy egyszemélyes tank, aki darál. Ja? Jó. De amikor ilyen van, hogy segíteni kell valakinek kinyitni a szekrényt, vagy megtalálni a fiát. Itt meg tényleg az, amit nem tudom, ti néztétek a robotzsaru rajzfilmeket. Vagy hát a rajzfilmet. Ahol ugye úgy volt ábrázolva, hogy ahova fókuszált, ott volt egy piros pötty. Hát így a sisakjám. Én azt nagyon szerettem, és az is ilyen volt, ott is nyomozott. És nekem ez tetszik, hogy belevitték a játékba, és így megtöltötték az open world-ot ilyen úgymond apró ügyekkel. Side objective will be failed. Tényleg a stolen vehicle, serve to protect... Micsoda? Hol vannak ezek? Baszki. Hol vannak ott vannak az objektívek. Ez a stolen vehicle engem érdekel. Jó, miatt még visszamegyünk, legalább a stolen vehicle csináljuk meg, aztán... Még ez a will be failed, ez nekem annyira fura, hogy mint hogyha előről kéne kezdeni, vagy én nem tudom. Csak onnan folytatjuk, ahol abba hagytuk. Amúgy van benne egy ilyen futásszerű. Vagy ne menjünk vissza, mert megfagyott a game. Előről kezdjük. Na jó. Akkor majd ide visszajövünk. De honnan tudjam, hogy a parkoló autókra, például mondjuk erre, hát erre például nem tehetek büntető cédulát. Ne fájna a fogam, baszki. De nagyon ilyen fura fájdalom van. Tehát nem úgy fáj, hanem ilyen, olyan fura. Tudjátok, hát ez a bölcsességfogszerű dolgok. Igen, visszamegyünk. Oké. Nem akarom, hogy megint lefagyjon. This is where Sook is supposedly hiding. Can't really call it hiding if he sent invitations to the whole city. I bet Rudy forgot about us. At least I will not feel bad crashing his party. Murphy, I was thinking about what happened to you at the TV station. Maybe you shouldn't... No need for alarm. Becker's chip is keeping my circuits in check. You're more than just circuits, Murphy. Underneath all that metal, there's still you. Alex Murphy is gone. He lost his life. And despite that burden, you carry on. You've done more for this city dead than anyone has alive. That has to count for something. Miért beszél így magáról? I'm gonna shut up now. Just take this little something to remind you of what I've just said. Open it the next time Becker gets under your skin. Also, don't forget you have a partner who's counting on you. Fura nekem egy picit, hogy így beszél magáról. Én azt hittem, hogy ugye, hogyha tényleg a 2 és a 3 között játszunk, akkor ő már ugye a személyiségét... Na, tehát ő Alex Murphy. I suppose it fits those animals. The place looks deserted. Are you sure your junkie friend didn't mix up the venues?
Hát itt mindenütt ektoplazma van, srácok. Ez volt a izében. A gameplay release videóban. Let's head up those stairs. Hol? Mi? Úgy szerintem azért vannak bogarak, majd döglött hullák vannak. I can't believe those stupid directives are still holding you back. Ügy kell ez, bazd meg. Stench. Someone missed potty training. Fake ID card. Na. Látjátok? Tehát Crime Evidence-hez 1000 pontot kell elérnünk, és most tartunk 3.25-nél. Ugye 25 pont volt ez a kamu hitel, nem hitelkártya, mi a személyi. És akkor szép lassan eljutunk odáig, hogy tudunk haladni a nyomozással. A Nuke is 25-öt ér. Eléggé elhagyatott. Aha, az ott mi? Stolen Watch. De ezek csak 25-öket érnek, hát bazzeg. Mészárszék. New King. It appears we are facing the birth of a new drug empire. Oh. Kane, the drug lord, the creator of Nuke. If Sid is such a great performer, shouldn't there be a big line in here? Regardless of his vocal abilities, I still want to see him sing. Fura, hogy nincs itt semmi. Incriminating pictures. I think I can hear something. Még mindig nagyon karcsú ez a 425. Gherkin, was it? Pickles. Semmi. Eltűnt a társam. Felszívódott. Elvitték az ufók. Ja, nem, itt van. Yes. Na, vajon mi folyik ott bent? Definitely hear some commotion on the other side. Let's have a look, shall we? Keine Bewegung. FBI, open up! Justice never Úristen. sleeps. Mit fogtok kapni? Come get some! Az meg olyan kaliberű azzeg ez a fegyver, hogy... Ajaj. Olyan kaliberű ez a fegyver, hogy ez... Oh! Hopp, az a társam, bocsánat. Hoppá. Gránát. A gránát ott maradt a kezébe, bazd meg. This is Lewis. Me and Murphy discovered a Torchhead's nuke lab at the old slaughterhouse. Vagy nem. Multiple subjects were neutralized, but there are still Egy kis javítás, hölgyeim és uraim. Egy kis mikro SMG. Na. Ott van. De még mindig 450-nél vagyunk. Jó. Hopp, az kell, az nagyon kell. Ez nem kell. Itt is volt valami, az egy pisztoly.
locked door. I'm going to call this probable cause. No need for a warrant. They're all yours, partner. És ki? Probably. Ó, ez az. Olyan, mint az egyből az a rész. Az meg az ajtót lövöm, értitek? Igen. Ez volt a terv. Én megyek bal oldalt. Na jó, hát ez a célzási rendszer, ez valami zseniális. Kurva élet. Pedig el akartam kapni. Szépet repült. Így kell. Megyek. Ezt azért viszem magammal. That is when having a conversation with partner comes in handy. Nuke. Van még 2 izém, és nekem egy kurva nagy gépágyunk van. Nagyon jó. Nézzük meg. Mi van az egyes ajtó mögött? A Balázs Show következő szereplője? Életbe. Szép. Gyönyörű. You're okay there, Murphy? Behind you. Gyönyörű. De ők miért halnak meg egy lövéstől? Nekem meg bele kell darálni egy egész tárat. Na, szerintem... Kaboomer. Fearless. Explodes when gets close. I'm invincible! Dara. Na jó. Egy kis javítás. Nem árt. Jó. It's gonna go boom! Olyan messziről ki lehet őket lőni. Kapta? Megyünk az ablakok alatt, és így akkor ezt meg kicseréljük. Meg az SMG-nek kicsit nagyobb a fire rate-je. Kapta? Úgy hívják, hogy kapták. Lewis, wait. Don't worry, partner. We'll stay in contact. Na menj föl. Próbáljuk ki. Igen. Nem írja, hogy mennyivel nőtt a izé?
Ez a poszter a izéra? Basz meg! Ezt a deduction-t, ezt a nyomozáshoz akkor növelnünk kéne. A deduction-t is, az engineeringet, csak hát ugye minden szintlépésnél én a combat meg az armorra mennék, de hát... Szóval, szép jó estét mindenkinek. Itt a sertésekbe dugják a kokót, vagy itt mi történik? Úgy látom, hogy közelítünk a koncert fele. Kicsit vannak droppok. Így pedig ez performance mód, mindegy. Remélem ez nem látszódik a streamen, vagy nem lesz állandó. Pisztolyan sokkal diszkrétebbek vagyunk. Azért itt nagyon kemény koncert megy. Nekem kicsit a Guitar Hero jut eszembe. Hé, hát ez a csávó izéból. Ez nem ugyanaz a csávó? Ball decided to join us. Fejellőtték. Now the real show is about to go down. If you're a real torchhead, shoot that motherfucking tin can till it fucking rattles. And I'll take this opportunity to moisten. Kicsit össze vagyok zavarodva. Aki a tévészékházban volt, nem ugyanaz a csávó volt, csak meghalt. Right there, everybody. Ó, bazd meg. Oké. Igen, nekem most kell az éjjellátó. Ja. Ez meghalt? Ja. Nem tudom mivel javítani magam. Meg ezek szerint itt van ez a recharge, ezt ugye még nem tudjuk megcsinálni, ez meg vitality. Kaptad? Mi robbant itt föl? Oké. Jó, nincs itt semmi. Na, gyere ide, elkaplak, kis csávó. Hova menekültél? Mennyi van? Jó, 2 tár, az teljesen jó. A cinematic. Let us talk. Stay the fuck away! You can't touch me! I do business with the new guy!
You seem to know a lot about him. You're not Nem getting tudtuk anything out lelőni. of me. Do you know how many cops I've killed? I ain't scared of you. Besides, I'm pumped up with nuke like a freaking power plant. Then get ready for a meltdown. Vagy mégiscsak... You think you're gonna get anything out of the... That's quite a grip you got there. Is that supposed to scare me? Not a single scratch. Aha. Miért nem tudom rádobni? Knock yourself out. That's not even mine. I've been hit. Hey, that stuff doesn't come cheap. Ez nem tudom mi. No! That was the only thing in my collection that I didn't steal! I freaking hate you! Én el vagyok itt. I'll never rest until every pig in Detroit is dead. Screw you, bastard! That is not a way to treat a famous person! Találtam még egy gitárt. That's enough! I'll talk! Végre beszél? Lewis, I have Soot. He is ready to give me his statement about the new guy. Wouldn't you rather hear it from the man himself? Where is Officer Lewis? She's outside, right next to me. We're having a nice citizen-officer chat. Fogva tartják. Why don't you take my rising star and join us, so we can exchange partners? Hey! What the hell are you doing now? The new guy is here. You are coming with me. In that case, giddy up! Can you even feel the fear? Because you should be crapping in your pants right now. Úgy nálam van még a gitár. Big freaking mess! Úgy fogunk megérkezni a helyszínre. A vállamon ez a gyökér, jobb kezemben meg egy gitár. That was an awesome concert. If it wasn't for you, they would have never have guessed it was all on playback. I need some fluke, I take noob, Kurva jók a hangok. Ami a grafika izé miatt szép. Meg ezt a fasz. Én nem bírnád. Mert az Unreal Engine 5. És én szerintem ez a legelső játék, amivel játszok, ami Unreal Engine 5-ön megy. Dehogy váltunk oldalt, bazd meg. Hát kussolj már, mindjárt eltöröm a nyakad. Hopp, mi ez? Mi történik? Menjünk már gyorsabban. What are we stopping for? Huh? Is your battery drained or something? Mi a... Mi a fasz van? Me and your partner here are growing impatient. Why don't you hurry up? Ó, bazd meg, arra nem tudunk menni, hanem a izékon keresztül kell menni. Bocsánat. A kurva életbe, bazd meg, azt hittem, hogy izé. Hopp, ott azt a doksit el kéne vinni. Na mindegy. Lewis? I'm all right, Murphy. Drop your weapon. You are under arrest. I don't think you're reading this situation correctly. Thanks for the ride, big guy. It's the new guy in town. Welcome to Detroit. I assume you've seen our little Megint lefagyott. spot. Short and sweet. You know the first rule of show business and drug dealing, right? Leave them wanting more.
Murphy? Bajok vannak. Something wrong, cop. Hey, so, I think it's time to get back to business. You fucking idiot. Your stupid stunt put a spotlight on me. Oh, you want to talk business? Here's a free lesson. You never, ever fuck with the money. Kapta. Nem engedi. Tudtam. Murphy, what's happening? Ő nem támadhatja meg. Let me introduce myself. My name is Wendell Antonowski. I believe you've met my brother before. Ő egy védett izé. My brother really did a number on you, didn't he? System failure. But thanks to him, you've been given this great opportunity. What the fuck are you doing to him? There are people who would do anything to be in your position, to have your abilities, and yet you attach yourself to something that is the weakest in you, to the part that's still human. Imagine the pristine life you could lead without the things that limit you. Murphy, don't let him get inside your head! Like her. No attachments, no leverage. I admit, when I first heard that you were the reason my idiot brother was dead, I was furious. But then I got to thinking, why would I let anyone have such power over me? So I let it go. And now, I'm here to help you do the same. This is not an act of revenge. This is a gift. Fuck you, scumbag! Lewis! Baszd meg! Úristen, ezt a csávot föl fogom koncolni. Everything's ready. Switch him back on already. Lewis! Whoa, Robo. Calm down. He'll tear the equipment apart. Wendell Antonowski ran away and Lewis is in the hospital. What did you do? Just stand there and watch it as it happened? I want to see her. She's in surgery as we speak, so that's not gonna happen. Baszki. Instead, you're gonna go through with your psych. Akkor legalább él a csaj. Let me go! The old man wasn't happy that I let you skip your first session and was adamant that I make sure you attend this one. Especially since the problem of you malfunctioning has obviously persisted. So, Doctor, do your thing. What? Now? He's in no shape to be examined. I'm afraid that I must insist. This is highly Csajnak műkeze van? I need to apprehend Wendell. I don't think you understand your options, Shiny. In that you don't have Csajnak a jobb karja ilyen you either protézises volt. comply or you'll be dismantled. I'm only really rooting for one of these options. Very well. Doctor? If this is supposed to resemble a therapy session in any way, I need everyone that isn't my client to leave. That is not negotiable. And is it necessary to have him restrained? That's for your safety. What if he loses control? Exactly. If anything goes wrong, just use this reset button. One press, and he goes back to La La Land. Okay, let's leave the good doctor to work. And Robo, see me after this is over. Ez mondjuk kemény. Ez is tök érdekes, hogy pszichológussal fogunk Are you at beszélgetni. least sitting comfortably enough to have this conversation? Oh. My directives tell me to uphold the law, not to sit idly by. And I'm here to help you do that without any unwanted complications. I understand this is not an ideal situation, and this is probably the last place you want to be right now. I'm not the only one unwilling to be here.
Your heart rate is above 120 BPM. You're equipped with a heart rate monitor? I imagine it comes in handy in your line of work. It does. I agree this whole thing is happening rather fast, but we are both professionals at helping others. So how about we start again? My name is Dr. Olivia Blanche. Naturally, I've heard people refer to you by different names, but I'm curious to hear which one you prefer. A nevem Alex Murphy. My name is Alex Murphy. Then I'll call you Alex Murphy. I've worked with many police officers that have gone through traumatic experiences, but I think we can both agree that you are no ordinary police officer. How De jó, do ő you mindig see így your fog hívni situation? minket. Micsoda? How do you see your situation? Resurrected policeman, OCP crime prevention unit, part human, part machine. I'm a police officer who was killed in the line of duty. I was given a second chance and resurrected inside this metal shell. Clinical death and waking up in a body that is not quite yours is a first for me too. In a patient, that is. But that's something that I've already learned from the reports. What I would much rather hear is how do you perceive yourself? Perceive? Yes. See, what I found immensely helpful in working with my patients is transparency. In order to help each other, we need to be able to see each other fully. Aha. This is how I see myself. Thank you for making this step. Now that you see me the way I am, do you wish to push the reset button? De már nem azért... Ja, mellé mi le tudjuk szedni a sisakot. No. Not at all. It's actually my secret that is making me nervous, not yours. You're not the only one here with prosthetic body parts. This hand, you must have wondered what happened. Some time ago, I was a victim of a crime. A thief broke into my house. He made a lot of noise and my neighbors called the police. And Ed 209 reacted to the call and mistakenly recognized me as a threat. My hand was red mist moments later. Since that day, I have become, let's say, a little leery of machines. So I've become, let's say, a little... Do you fear me? Do you fear us? Only Micsoda? Do you fear me? I fear the unpredictability that machines bring with them. So when I heard there was a chance to contribute to the research on the stability of OCP's mechanical units, I jumped at the opportunity. I hope you don't find it unprofessional. Getting that off my chest made me feel a bit better. How about you check my pulse now? It has dropped below 120 BPM. You see, I don't just BPM. impose things onto my clients. I practice what I preach because it seems to work. I think that makes for a very promising start. Thank you, Alex Murphy. Ez kurva jó volt. Amúgy, tehát ha valaki bele akarja képzelni magát a Robot Zsaru szerepébe, egy ilyen beszélgetés, de tényleg, tehát hogy vajon mit mondana a Alex Murphy egy pszichológusnak? Ez nekem is eszembe jutott, és tök jó, hogy most el lehetett ezt játszani. Ott voltak még francba. Voltak mellékküldetések. C-re értékeltek. Szia, Mr. Laca! Te vagy manpupák? Mi a helyzet? Hogy vagy? Objective complete. Take the Auto 9 motherboard. A what? Mandatory evaluation. Értem. Robo, there's something I need to show you. Mutasd csak. Mi ez? I know that OCP can be a real pain in the ass. Új alaplap. But this might change your mind a bit. We've been working behind the scenes on giving her sidearm the treatment it deserves.
The Auto 9 can now be equipped with GG a motherboard. Laca. Once the motherboard is in, D-7. you'll be able to mount a number of processors on it. Each processor can vastly improve your aim, damage, or stability. See for yourself. Oda nézzetek, upgrade-et kaptunk. Auto 9 upgrades. Insert a chip into the empty slot of your motherboard. The chips have different types of connections to boost levels. Use them, power or other areas. Upgrade. Avoid the red components. Reducers which lower the weapon stats. Oh. Ez hasonlít a izére. A Terminátorban a fegyókra. Igen. És honnan tudja, hogy melyik mire megy? Magazine capacity. Tizennégy. Jó sok van. Weapon spread. Legyen a 10. Damage. De ez most mi? Nem használhatom? Reload speed. Hát arra nyomjunk egy 14%-ot. Nem jó. Nem tudom, 11. És így. Increase volume. Oh, armor piercing. És az mi? De érdekes. Próbálok rájönni, hogy amúgy itt 10%-ot vesztettünk az áthatolhatóságon. Lehet, hogy a másik irányba kéne elindulni. Tehát 30, 44 és van egy 40. Na várjunk csak. Az 10, 30, 40 és akkor rápakoltunk 44-et, tehát akkor 16% az ide jöhet. Nem jöhet. Nem tudom, 10. És így akkor csak... De így akkor a reloaddal is veszítünk. Ott meg 20%. A damage az 25%-os, veszítünk a reload speeden, és az armor piercingen így csak 5%. Szerintem ez így... szerintem ez így teljesen jó. Add. Mi a fene? Nem tudom. Mit tudom én, mi lesz 12. Accept. Fasza. Skills. Aha. Vitality. Mindegy, ráraktunk egy kicsit. Archives. Ja persze, mentsük el. Objectives. Ez megtörtént. De hát ezt most csináltuk meg. Be on the lookout. There's OCP tech in everything. Baszki. You wouldn't believe how many useful processors can be salvaged from old devices.
Okay, that's it from me. Na megint túl sokat beszélsz, Becker Morgan. wants to see you. He's taken over Reed's office. Say what you want about the man. Kussolj már! Tessék, egy kis rádió. Now for something positive. The daughter of Jens Danielson, Prime Minister of Norway, was brutally murdered during last year's parliamentary session, is expecting a baby. Any news on Luis? Not yet. But she's been through worse. Menjünk már erre. Too much about it. You know you're right. Erről is oda jutunk? Ja. Nem tudunk telefonálni. Menjünk Reed's irodájába, mert gondolom eligazítás lesz. Szavasz! Mondjad! Did you Jaj, say Lewis? Yeah. Me and a bunch of guys decided to sign this get well card for her. I figured that you'd want to sign it as well. A get well card? Yeah, I know it's... értem, it's just that we want to let her know we're Írjuk with alá. her. Louis will like that. I am sure she will appreciate that. Thanks, Murphy. I knew you'd understand. Actually, there are a few signatures that we still need. Could you ask them? Ó, még körbe kell kérdezni. Aláírják a Get Well cardot. Majd megcsináljuk. De előtte bemegyünk. Itt még úgyse voltunk. Thank you for this opportunity, Mr. Becker. You are very determined. I must have seen your application like 20 times. I assumed they were getting lost in the mail. That didn't stop you, did it? Ismerős ez a csávó. And capable too. Highest marks on all the written tests. Pretty much an ideal candidate. Ami nem ő, mert ő előbb volt, hanem aki bement hozzá. Ez az Ulysses. Short stuff. Unfortunately, sir. Why is being a cop so important to you? My father was a police officer, and his father was one too. A police family, huh? It must be heartbreaking not to be able to continue a family tradition. You know, I have the power to look the other way and make you a cop despite your shortcomings. In exchange, I only ask for one thing. Shortcomings. Hát azt mondta, mindenben precíz. Magas pontot ért el. And maybe a touch of gratitude as well. What? Will I still get a badge? Like a proper police officer? Badge? Oh yeah, sure. Nagy badge-ben tartja. Is reporting for duty. Good. There you go, young'un. Is that blood? We don't make a badge for every new officer. We just reassign the old ones after cops retire. Or die. Robocop. I'm a big fan. Well, that's great, because you'll be spending a lot of time together. Meaning? Aside from his regular dispatch duty, Officer Washington will become your personal overseer. Overseer? Yes, you will report to me on his every action. Hopefully that will prevent him from continuing to tarnish his already murky reputation. His recent behavior casts a shadow on OCP, and we can't have that. That's a lot of responsibility for a rookie. Every other cop refused this post. But you won't. You wouldn't jeopardize your career, right? No, sir. I would like to proceed with my investigation, now that we know that the new guy is Wendell Antonowski. Was he even listening to anything I've been saying? Absolutely fucking not. You're off the case. Szopatnak minket ilyen izékkal, kisrácokkal. There's a bunch of documents that need archiving in the records room. Még őre is That's vigyáznunk your kell. priority now. Understood. Now go. I'll tell Achilles about what's what in this godforsaken place. It's Ulysses, sir. Hey, first rule, kiddo, never question your superiors. Az mekkora egy paraszt, bazd meg. Menjünk Records Roomba. Hú. Na jó van, srácok. Legyen ennyi mára. Elfáradtam. Még azért érzem a tegnapi Doomstreamnek a hatását. Nem nagyon aludtam ki magam. Úgy fogalmazzak. Nagyon szépen köszönöm, hogy velem tartottatok.
eszméletlen. Nekem nagyon tetszik. Nem tudom nektek, hogy jön be a tempója. Szerintem jó. Hogyha az ember elvész a melléküldetésekben, akkor igazából egy ilyen nyomozós game. De hát amikor akció van, akkor dara van. És úgy volt beállítva, emlékszem még egy-két hónapja, hogy hogy iszonyatos páncélod van, szóval kurva nehéz benne meghalni. Hát nem tudom, azért voltak olyan részek, ahol ilyen 30, meg nem tudom hány, alig 20-30%-on állt az életem. Vagy lehet, hogy ez a páncélomat, nem tudom. Na, azért tankként teljesen nem lehet szerintem játszani. Talán easy-n. Minden esetre precíz. Ez egy precíz munka, ez egy gyönyörű munka, egy hatalmas tiszteletadás ennek a franchise-nak, és én nagyon örülök, hogy részese lehetek a játék által. Kurva jó. Sajnálom, hogy volt egy kis technikai bibi. Remélem nem lesz. Remélem holnap a hivatalos megjelenéssel lesz, vagy kap valami kis fixációt. Kurva jó. Nagyon jó. Nem ígérem, hogy egybe lesz feltöltve volt, hogyha tényleg több mint egy órás, mondjuk azt hiszem a fagyás előtt, akkor szerintem azt megtartom, mint egy külön rész. És akkor úgy lesz feltöltve, hogy 1-2. Még tartozom a Doom 3 vodjával YouTube-on. A menetrendet tartani akarom, szóval holnap után Pókember. És lehet, hogy jövő hét az úgy fog kinézni, hogy Doom 3 robotzsaru Pókember. Így haladunk. Én szeretném megköszönni ezt a megtisztelő figyelmet. Ilyen sokan itt voltatok, beköszöntetek. Jó éjszakát kívánok, és holnap találkozunk. És ez a zene eszméletlen. Sziasztok!